Blogomban a www.élethosszig.hu oldalon több cikkben is foglalkozom a sóterápiával. Ebben a filmben azt tudhatod meg, mikor és hogyan alkalmazhatod a hatékonyság érdekében. A sóterápia egy természetes módszer, ami a sós levegőpára belégzését jelenti. Ennek kedvező hatásait már az ókori görög orvosok is felfedezték, és sós levegő belégzést írtak elő légúti betegeiknek. Napjainkban sokak számára nagy jelentőségű lehet ez a módszer, mert kifejezetten hatékony a légúti allergiák, szénanátha, parlagfű és társaik megelőzésére és a tünetek enyhítésére. Az allergiások száma pedig egyre csak nő. Ha allergiától szenvedsz, és már nyaraltál tengerparton, akkor megtapasztalhattad, hogy az itthon oly kínzó tüneteid a tengerpartra érve egy-két nap alatt megszelídültek, és teljesen megszűntek. Hát ez a sós levegőnek tudható be. De ez nem minden. Igazoltan kiváló bizonyos légúti betegségek, így például az asztma, COPD és a cisztás fibrózis esetén is. Asztmában a fulladásos rohamok megelőzésében kiváló, míg COPD-ben és fibrózisban a kínzó köhögést kiváltó légúti váladék feloldásában és kiürítésében segít. Ugyanígy enyhíti a dohányosok reggeli köhögését is. Aztán segíthet a gyermeked megóvásában. A Semmelweis Egyetem fülorgégészeti klinikája néhány éve végzett egy kutatást, ami igazolta a vírusfertőzések, például a nátha, influenza megelőzésében játszott szerepét. 2 gyerekcsoportot vizsgáltak hónapokon keresztül. Az egyik naponta kapott sóterápiát, a másik meg nem. Azok között, akik nem kaptak kezelést, 2-szer annyian kaptak el vírusfertőzést, ami súlyosabb tüneteket okozott, hosszabban szűnt meg, és több gyógyszerre volt szükség. A sóterápia ennek ellenére nem csodaszer. Önmagában elsősorban megelőzésre való. Ha az orvosi terápiával együtt alkalmazott, akkor erősíti annak hatását, gyorsítja a tünetek megszűnését, és csökkenti a szükséges gyógyszermennyiséget. A helyesen alkalmazott sóterápia egy természetes gyógymód, így senki számára nem lehet káros. Mert ha így lenne, akkor a tengerpartok környékén kihalt volna az emberiség. A só jótékony hatásához hosszú expozícióra van szükség. Azaz, minél többet tartózkodsz a sós levegőn, annál erősebb a hatás. Azaz, ha hetente egyszer elmész egy sóbarlangba egy órára, attól érdemi hatást, nem nagyon várhatsz. Az ideális kezelési idő minimálisan 3-6 óra naponta. De hiába van nappal sós levegő a hálószobában, ha te közben a munkahelyeden, a gyerek meg oviban, suliban van. Hát ennek sincs hatása. Ebből következik, hogy hatékony sóterápiás kezelést leginkább otthon, alvás közben lehet csinálni. Esetleg a munkahelyi íróasztalodnál. Ilyenkor egy helyben tartózkodsz, és könnyű olyan sós környezetet előállítani, amiből a levegő a tüdődbe jut. Na de hogyan alkalmazhatod a leghatékonyabban a sóterápiát? Megmutatom azt is. A sós levegőpárát egyszerűen be kell lélegezni. Minél kisebbek a sórészecskék, annál mélyebben jutnak a légutaidba, és annál jobb a hatás is. Például a sópipa durva sószemcséi csak a garatodig jutnak, azaz a szádba hatnak, de a tüdődre vagy az allergiádra minimálisak. Az igazolt, hogy a tüdő mélyébe a mikroszkópikus 5 mikronnál kisebb sórészecskéket tudjuk belélegezni. Ilyen levegőt ultrahangos porlasztással lehet elérni. Például a
sóterápiás készülékkel. Ez egy kisméretű eszköz, így otthon, a munkahelyeden, az óvodai vagy iskolai teremben bárhol bekapcsolhatod, és már is fújja magából a tengerpartoknak vagy a sóbarlangoknak megfelelő jótékony levegőt. Ha elég hosszan tartózkodsz benne, akkor hamarosan élvezheted a kedvező hatásokat is. A Saldom készülék alig, hanem a dómszerű, kupolaszerű felső részről kapta a nevét. Ha ezt a tetőt leemeljük, akkor láthatóvá válik a víztartály. A fenekén egy kis mélyedés látható, ez az ultrahangcella. Ezzel porlasztja el a tartályba töltött sóoldatot. Ezt majd később megmutatom. Oldalt egy mércét látsz, amely megmutatja a maximális töltési szintet. Alacsony vízszint mellett a készülék több párát bocsát ki, ha viszont a maximum szint fölé töltöd, akkor előfordulhat, hogy alig vagy nem képződik pára, mert a túl magas vízoszlopon nem tud áthatolni az ultrahang. Egy mérőedénybe tölts 4 deci vizet. Egy csapott adagoló kanálnyi sót tegyél bele, és keverd el oldódásig. Nem kell több só. Ha ennél többet teszel, az a hatás szempontjából tök lényegtelen, de sólerakódás keletkezhet a készülék környékén a bútorokon, sőt a készülék belsejében is, ami károsíthatja az elektronikát. A tengerparton sem látod a sót a levegőben, és nem rakódik le az utcákon sem, mégis kedvező a hatás. Azaz ismétlem, csak annyi sót használj, amennyit javaslok. Mielőtt a sóoldatot tartályba öntöd, csatlakoztasd az adaptert készülék alján, rögzítsd a kábelt, és dugd be a dugajba. Egy vízszintes és kemény felületre tedd a gépet. Ne legyen alatta textil vagy szivacs, mert elzárja alul a szellőzőnyílást, és a készülék túlmelegedhet. Most öntsd a sóoldatot a tartályba. Tedd a helyére a fedelet, és a kifúvó nyílást irányítsd a fejed felé. A készüléket az éjjeli szekrényen vagy az ágy feletti polcon érdemes elhelyezni, nem várhatod, hogy a szoba másik feléből annyi párát, annyi sós párát kapsz, amennyi a hatáshoz kell. Az az optimális, hogyha a fejedtől 1, maximum 1,5 méterre működteted a készüléket, és az felét fújja a sópárát. A páragomb megnyomásával bekapcsol a készülék. Az időzítő visszajelző LED 1 óra állásban világít. Érdemes tudni, hogy a készüléket csak akkor tudod bekapcsolni, ha a tartályban van víz. A páragomb ismételt megnyomásával 3 vagy 6 órás működést is állíthatsz. Ezeket javaslom leginkább, mert ezektől várható a legjobb hatás. Ha ez a beállított idő letelik, a készülék kikapcsol. A páragomb 4. megnyomására folyamatos páraképzésre vált át a készülék, az 5-re pedig kikapcsol. Azt, hogy a készülék ultrahangcellája működik-e, könnyen ellenőrizheted. Emeld le a fedelet és láthatod, ahogy az ultrahang sópárát képez. A készüléken találsz egy A/M, azaz alacsony-magas páragombot. Magas módban 15-20 ml pára képződik óránként, alacsonyban pedig 10-15. Allergiás állapotokban tök mindegy, hogy melyiket alkalmazod. Asztma, COPD, cisztás fibrózis vagy tüdőgyulladás esetén azonban a kevesebb pára jobb, tehát állítsd alacsonyra. Azt tudni kell, hogy a Saldom egy sóterápiás készülék, amely esetben nem a páraszint emelése a cél, hanem a sós levegő előállítása. A készülékből kiáramló pára sok esetben nem is látható. Ez függ a szoba hőmérsékletétől, páratartalmától. Tudod, hogy például télen a lakásban nem látszik a leheletet, de ha kimész az utcára, ott igen. Még egyszer. A Saldom nem párásító készülék, hanem sóterápiás. Bár természetesen minimálisan megemeli a páratartalmat is.
A készüléken van még egy gomb, a fény. Ha akarod, bekapcsolod, ha akarod, nem. A színskála szinte teljes pompáját felvonultatja, így olyan színt állíthatsz, ami tetszik. A készülékhez kapsz egy kis távirányítót is, amivel kényelmesen működtetheted. Ha a javaslataim szerint jársz el, akkor számíthatsz arra, hogy a sóterápia hozzájárul a tüneteid enyhítéséhez és a közérzeted javításához. A sóterápiáról szóló cikkeimet olvasd el blogomban, az élethosszig.hu oldalon, és ne felejts el feliratkozni YouTube csatornámra, hogy értesülj a további filmjeimről.